Üdvözletem, Nagy Károly vagyok Kaposvárról. 2012. szeptemberében megszüntettem a családi vállalkozásomat, és a további pályafutásomat Ausztriában folytatom, illetve szeretném folytatni, úgy gondoltam. Ezért tavaly október és november hónapokban nagyjából 6-700 helyre küldtem el a pályázatomat vendéglátó helyekre, szakács, kisegítő, szakácssegéd pozíciókra. Ezekből nagyon kevés pozitív visszajelzés érkezett, de igazából sikerült elhelyezkednem. Tavaly december 21-én már tudtam is szakácsként dolgozni. Igazából azért választottam a szakács pozíciót, mert szerettem volna a nyelvtudásomat először is csiszolni, erősíteni. Ez egy szezonális állás volt, ami április 4-ig tartott 2013-ban. A folytatás az nagyjából 3 hónap múlva lett volna esedékes a tavaszi és a nyári szezon leállás miatt. Ezt én nem szerettem volna kivárni, és megegyeztem a főnökséggel, hogy nem megyek vissza hozzájuk, ha bár meg voltak elégedve teljes mértékben a munkámmal. Nagyon jó referenciát kaptam tőlük, de megegyeztünk, hogy nem folytatom náluk tovább, és keresek másik munkahelyet. A további álláskeresésem is egy ilyen szerencsétlenkedésnek indult, illetve sikerült is. Nagyon-nagyon nehezen akartak összejönni a dolgok, amikor egy barátom révén kapcsolatba kerültem a karriertrénerrel, azaz Peti Attilával és Kucsera Zoltánnal, akikkel fölvettem a kapcsolatot, telefonon beszéltünk kicsit, egy ilyen kis baráti beszélgetés volt, egy ilyen személyes beszélgetés, de igazából én még csak úgy visszajöttem az egésztől, és még 1-2 hétig nem is foglalkoztam, csak egyedül próbálkoztam tovább, ami továbbra is negatív volt, eredmény nélkül igazából, és akkor, illetve időközben még folyamatosan tartották valami kapcsolatot, ami nekem meglepő volt, és ennek köszönhetően is én igazából felvettem a kapcsolatot normálisan velük, szimpatikusnak tűnt a hozzáállásuk, érezhető volt, hogy nem csak az anyagiakra mennek, hanem igazából tényleg odafigyelnek az emberre, bizalommal fordulhatok hozzájuk. Tehát igazából beregisztráltam, meg volt a képességfelmérés, az online interjú és a csomagválasztásom is. A pályázati anyagom összeállítása után és bemutatása után már indult is a pályáztatásom másnap. A következő nap már nagyon nagy meglepetésemre már érkeztek pozitív állásajánlatok, ez nagyon meglepő volt részemre, mert ilyen előtte nem nagyon érkezett, és a következő 3 napban 10-12 ilyen ajánlat érkezett, ami után a pályázatomat szüneteltettük, próbáltuk kicsemegézni, kiválogatni, hogy melyik lenne megfelelő, sikerült is, szintén a karriertréner segítségével, és 2 nap múlva én már mehettem próbamunkára, ahol egy 2 napos próba időt töltöttem, igazából megfelelt az egész, nekik is megfelelt, nekem is megfelelt, rendben volt minden, egy hibája volt a dolognak, hogy kicsit távolinak tűnt. Ez időközben még továbbra is érkeztek ajánlatok, a lehetőségek az elhelyezkedésre, és én úgy gondoltam, illetve megbeszéltem a karriertrénerrel, hogy lehet, hogy igazából még érdemes még várni tovább és próbálkozni. Ennek köszönhetően sikerült egy másik munkahelyet találnom jóval közelebb, kedvező feltételekkel. Igazából ez nekem sokkal megfelelőbb. Most június 14-én már kezdhetek is dolgozni. A másik munkahelyet az iroda segítségével sikerült lemondanom, lebeszéltük az egészet, sértődésmentesen az egészet az ő közreműködésükkel, úgyhogy ez itt tökéletes volt. Az ő segítségük nélkül biztosan ez sokkal körülményesebb, sokkal bizonytalanabb lett volna, de hát így sokkal jobb volt, úgyhogy ezúton is köszönöm szépen a karriertrénernek, Attilának és Zoltánnak személyesen a segítségük. Nem vártam ekkora segítséget, és nem gondoltam, hogy ilyen szakmai felkészültségük lesz. Ezt a céget mindenkinek csak ajánlani tudom, a továbbiakban is. Köszönöm szépen, hogy meghallgattak, mindenkinek további sikeres álláskeresést kívánok. Minden jót vissza!